Eszel még bele? Na, kérje a mama? Kérje a mama? Azokat már kipickálja a mama, mert azokat már kiszipálkodtad, jó életem? Nem, így fogod, jó? Úgy? Igen. Dominik? Domi? Domi? Anyára figyelj, anyára! Domi? Mondd meg keresztanyának, meg mamádnak, hogy milyen finom. Nagyon De jó, finom. mindjárt hegyek lesznek. Nagyon finom, igen. Mama letörzik. Domi?